azt inkább oda kellene, hogy akkor szétszóródjon. Jó. Ez mi a szar? Hol a labda? Ott. Ó, ott a tiéd a sima. Igen, sima. No. Hát a seggedet látták. Hát stop! Te vagy. Mondjuk amúgy lehet, hogy kell azt mondani, hogy nem. Nem baj az. Örülök neki. Aj. Hova tudom ezt most lőni? Jaj. Várj. Ebben muszáj volt belelőni, másképp nem tudtam pozícióba helyezni. Az miért repült már? Várj. Innen fel. Ja, egyszer.